Sziasztok, már elkezdtem a videót, elvileg Balázs is itt van valahol, nem tudom hol. Igen, valahol itt kell legyek. Hát én is valahol. Csak akkor ne ölj meg. Már megnyerte valami kis bohót. Balázs, látlak! Ott vagy, nézz jobbra! Másik, mögötted. Hol? Itt, Ott ne. vagy héjas! Olyan az kinedni nekem. Hol vagy? De most nem láttam. Nekem nem olyan a skined, akkor rosszat látsz. Leírod! Te! Ott vagy arra? Te! Te! Balázs, te még élsz? Aha, én még játszok. De hol vagy? Hát álltam a földet, hogy legyen mit építenem. Egy átúsat ahhoz a másik diszkótám. Bakker is leestem. Robi, meg a Balázs. Nem. Jas, Van Mirci, hogy gyerek? vagy így, úgy tudom. Te még élsz, Balázs? Aha. Hajj már meg, aztán menjünk el, és... Várjál, most ezt jó izélom ezt a gyereket, jó, most még megölöm. Valami Dávid nyerte meg különben. Ja, és megy a videó, és most kezdtem egy újat. Komolyan? Gyújt gyerekek, gyújt! Gyújt! Bakker is leestem. Na, bocs, hogy Ez? ilyen unalmas ez a videó. Nyugodj! De ilyen lesz, nem tudok mit csinálni. Ez mások. Hú, majd teremtő nagy dolog. Join. Na Balázs, hajj már meg és csatlakozz. De nem! De menjünk már együtt egyre. Sok pénzedet szeretnék nyerni. Hát de már egyszer nyertél. Egyszer csak. Én meg még egyszer se. Na gyere már. Na gyere már. Nem most szét, kurva! Hogy beszélsz? Adj neki, adj neki, adj neki! Aha, nem, én mondtam már hozzá. Ne ezért most! Jacsi, Mindjárt nézem, hogy ki nyert. Ne, bakker! És leestem! Nem baj. Én voltam az utolsó előtti. Na csatlakozz már. Csatlakoztam. Na. Join. Ide Na, join. most megnyomtam a gombot. Csumpi, nem vagyok nálad. De engem mindjárt lelöknek. Ami... Hát rá is leütöttem, ez az. Ez nagy küzdelem. Balázs, hol vagy? Én nem azon voltam. Nem azon... Csumpi, gyorsan csatlakozz újra. Én most nem a tiéden vagyok. Hát én Én most... utána csatlakoztam. De most leugrottam. Na, csatlakoztam. Na, most bedobod. Engem is. Bozsi, egy helyen vagyunk. Hol vagy? Itt mindjárt lelök. Itt van egy gyerek. És lelöktek. Hát de nyúj vagy. Hát de könnyű ám úgy, hogy téged tellonnyel kezdted különben. Téper, SV. Nem tudok írni. Na, Meg, hol te? de. Hagyjál már. Ne! Mind a ketten leestünk, tetszik ki. Na gyere már! Fel. Újra csatlakozzak? Várjál. Még az előbb egyben voltunk, hogyha nem lenne ilyen béna. De te is leestél. Na, én most csatlakoztam. Jó.
Csompi, de most megint nem vagy be. De, én egy helyen vagyok. Ja nem. Most löktek le. Na, mindjárt csatlakozok a kövizre. Én ma arra csatlakoztam, az utána lévőre. Helyes, de most hol vagy? Csatlakoztam. Én is, de nem láttam. De engem nem dobott be. Itt vagy. Csompi! Te is csatlakoztál? Aha. Én is. Juhú! Én is. Akkor ne üssük a egymást. Jó. Juhú! Gyere már, ugráljunk egyet. Na. Amikor lesz? Nem! Bakker! Én ez most videóra megy. Ha téged nem ütöttek le? Be se dobott. Nekem meg be se dobott. Csompi, de te is itt vagy előtt. SV Join azt írt be. Mi? SV Join, ami ide ki van írva erre a táblára. Bakkerre mindig engem löknek le, jó, hogy ám. Dupla V? Igen. Jó, várj, mindjárt megyek, még ne írd be. Már beírtam. Pont mikor mondtam, akkor nyomtam meg az Enter, mikor. Már pont nem tudtam vissza. Oké, én is Engem beírtam. most bedobott. Engem is. Ugyanabba, és én? Még élsz? Ott vagy Csompi előttem. Csompi, nézd előtt. Szia Balázs! Ó, de ezt nézd meg nekem, Csompi, milyen jó kis melvértem van. Nekem milyen? Nekem ilyen neonzöld. Lehorgálsz, várj, innen fedezem magam. Ó, csak engem légy ne bánj. Jó, te se engem. Jaj! Ó, csak ások magamnak földet. Én még nem ott tartok. Először kiütöm a fámat. Mit? A fát. Ja? Én mindig először a földet szedem ki. Hát én is, de azért itt pakolok. Hív a zombi. Ott van előttem egy túlsó sziget, én arra átmegyek. Nem, arra én vagyok az. Igaz, először gyere ide hozzám, jó? Várj, de én most szedem a cuccokat. Majd, Nem szedett ki a ládából? de nem úgy, én nem egyszerre veszem ki mindig. Nem mindig egyszerre veszem ki, aztán jó van. Így. Jöttem, húzom. Igen. Na, király. Várjál, még mindjárt kiütöm a fát, aztán én is elindulok. Mindjárt kezdek menni hozzád. Tényleg? De most hozzám jössz? Hát nem hozzád, oda a középre menj. Nem csak már mi ketten vagyunk. Állj már, te víz. Úgy. De most mit építesz, Csumpi? Neked ott folyik a láva meg a víz. Azért tettem oda, hogy nehogy onnan ide ugráljon nekem valaki. Csak a láva folyik. Na, Balázs, megyek feléd. Jó, Szia. most elindultam egy másikra, de nyugodtan gyere át a szigetre. Bakker, de mindig leesek. Na, sziasztok, vége a